Újra el kéne mondanom, hogy mi a helyzet, mert ha volt is itt valaki, akkor valószínűleg nem bírta ki a vízhangot és elment. Úgyhogy akkor elmondom a koncepciót még egyszer. Ugye van ez a live stúdió, amit így felfedeztem, hogy ez így most már létezik, és a TikTok csinált egy ilyen live stúdiót, és a barátommal, meg pár barátunkkal elkezdtünk streamelni mostanában, méghozzá ilyen gamer streameket, Fortnite-ozni szoktunk, nagyon-nagyon jó. Most látok ebbe a live stúdióba egyébként lehetőséget arra, hogy ne csak ilyen kis silly gameplayeket csináljak, hanem amúgy is olyan videókat néznék meg ezeknek a live-oknak a keretein belül, amiket megnéznék, és olyan témákról lenne szó, amik engem tökre érdekelnek, és akár amihez így hozzá is tudnék fűzni dolgokat. Nem mondom, hogy ilyen rendelés lenne, mert egyáltalán nem ez a cél, és egyáltalán nem. Szimplán csak úgy eszembe jutott, hogy tök szívesen így megosztanám a véleményemet, megnézhetnénk együtt, beszélgethetnénk így kommentbe, vagy így chatbe témákról. Akár, hogyha valaki, mit tudom én, csinál valamit, akkor főzés közben hallgatja, hogy itt, nem tudom, okosodok az interneten. Ez az alapkoncepció, és mint látszik, most még a technikával lehet, hogy néha lesznek bajok, mert fogalmam sincs, hogy kell. De olyan kis stúdiót csináltam egyébként ide, hogy van fényünk, van egy ilyen tök jó mikrofon, ami szerintem a green screen miatt nem látszik, de itt van. Megcsináltam nekünk kamerát is, úgyhogy így nagyon professzionálisnak érzem magam, és van indivaló is. Szóval mi más kéne? Elsőnek gondoltam most Móninak a videóját, őt egyébként már egész régóta követem, és nagyon tetszik a stílusa és a véleménye a dolgokról. Jó, köszi Nixu, nagyon köszönöm a like támogatást, rám fér. Szóval, hogy Móninak a videóit nagyon szerettem így hallgatni, őt is kicsit inkább ilyen podcast-szerűen. Igen, és cosplayes, igen, és nagyon ügyes cosplayes, és nagyon ügyes sminkes, és nagyon-nagyon imádom. Mindennel kb. Egyet szoktam érteni, amit ő mond, és mindez, amit gondol a feminizmusról, meg az ilyesmi témákról. Megakadt a szemem ezen a zaklatásos videón, amit most elkezdünk előről, mert technikai okokból ez így nem nagyon volt vihető, ami eddig ment. Úgyhogy nézzük meg ezt a videót. Elindítom előről. A reklám után! Amikor egy nőt szexuális zaklatás éri, akkor általában az elsődleges dolog, amit kérdezni szoktak tőle, az az, hogy bizonyítsd be, mutass valami bizonyítékot, lehetőleg valami kamera felvételt, hogy ez tényleg úgy történik, és hát elég nehéz ezeket a dolgokat bizonyítani, tekintve, hogy senki nem ér Canon 24-ben testkamerával felszerelkezve, vagy éppen 360 fokban nincsen körülötte semmi olyan eszköz, ami tényleg olyan felvételt tudna erről készíteni, amit bizonyítékként be lehetne nyújtani, akár egy felettesnek, egy hárnek, vagy pedig egy rendőrnek. Mai videóban nőket ért szexuális zaklatásra fogunk beszélgetni, mert úgy látszik, ez a téma nem tud elévülni. És az utóbbi 1-2 hónapban 2 olyan eset is történt, ahol ez élőadásban, kamerák előtt történt. Amúgy én erről nem hallottam. Egyszerűen csak így nem jutott el hozzám ez az info, úgyhogy most nagyon kíváncsi vagyok, hogy miről van szó, vagy hogy így mi történt. De azért ez durva. És sajnálatos módon az emberek még így se hittek az áldozatnak. Tipikus. Sőt, ami azt illeti, még egy kis finom áldozathibáztatás is befigyel. Úgyhogy beszéljünk erről a 2 esetről, amiről biztos, hogy több is van. De most ez a 2 lett felkapott, úgyhogy vegyük ezeket alapjául, és nézzük meg, hogy mik voltak az emberek reakciói. Úgyhogy ha kíváncsi vagy a véleményemre a témával kapcsolatban, akkor ne kattints sehova. Egyetértek. A videó végére a vérnyomásom valahol itt lesz. Szerintem nekem Ebben is. biztos vagyok. Mielőtt fölbaszom magam, szeretnék nektek mutatni valamit, mert olyan szép. Nézzétek, mi van. Nézzétek. Na jó! Imádom egyébként, amikor az emberek ennyire látványosan örülnek dolgoknak, szerintem ez a legcsodálatosabb dolog. És ez extra jól néz ki. Tehát, hogy azért na. Sárkányos hajtű. Olyan Kurva kibaszott menő. szép! És Nagyon tök jól menő. tartja a hajamat. Nagyon kis boldog vagyok. Megkeresem az artistot, úgyhogy most, hogy lenyugodtam, kezdjük is el a videót. És mi ez a 2 eset, amiről beszélni szeretnék? Az egyik a spanyol női futballválogatott Jenny Hermoso, és a másik pedig, sajnos nem tudom a nevét, bocsánat, szintén Spanyolországban történt, egy híradós hölgyel. Szerintem kezdjük a híradóssal. Történt ugyanis, hogy
ugye amikor megy a híradó, akkor vannak olyan riporterek, akik kint vannak helyszínen, ilyen helyszíni tudósító, és ugye amikor megy a híradó, is szólnak, hogy kapcsoljuk helyszíni tudósítónkat, és bekapcsolták a hölgyet. Fogalmam sincs, miről beszél, nem tudok spanyolul, sorry. A lényeg az, hogy ott áll egy nagyon csinos, tényleg szép, fiatal riporter hölgy, aki mondja, egyszer csak a háttérből eljön egy férfi, oda a közelébe, és megfogja a fenekét, és nem megy el, hanem éppen kamerán kívül ott áll, és így néz a nőt. Egyébként így felrobban az agyam attól, hogy ilyen van. Mármint, hogy alapból milyen férfi az, aki azt gondolja, hogy én most oda megyek ahhoz a vadidegen csajszihoz, és meg fogom fogni a fenekét, az utcán, tehát hogy out of blue, igen, úgy szoktak mondani, talán igen, és hogy ő majd azt fogja mondani, hogy tehát, hogy így, hol a lakásod, hova menjünk, tehát, hogy így, ki az a férfi, aki azt gondolja, hogy ez így működik, de hogy ki az olyan hülye férfi, aki ezt mind úgy csinálja, hogy nem veszi észre, hogy egyébként ő egy híradós, és megy az adás. Tehát, hogy mennyi agysejtednek kell ehhez lennie? Most így komolyan, hogy ezt így bead. Nagyon nézzük tovább. Főszereplőnk erre nem reagál semmit. Meg kell, hogy mondjam, iszonyatosan profi munka, amit ő csinál, tehát amikor engem ilyennél nem tudom az arcomat tartani, nem tudom tovább folytatni a munkámat, én akkor rögtön robbanom, hogy mi a fasz volt ez, de az, amilyen profizmussal ő ment tovább, miközben láttad az arcán, hogy mi a fasz? Ez most tényleg megtörtént, és ugye így lehet, hogy teljesen random fogom leállítani. Egyébként igen, elkezdjük ott, hogy ez nem férfi, aki ilyet csinált. Én azt is el tudom képzelni, hogy a hölgy lesokkolt, mert hasonló volt már velem is, és szerintem nagyon sok velem egyidős, vagy hát női társam átélt már hasonlókat erről, ez igen. És hogy így nálam általában az szokott lenni, hogy így nem hiszem el, hogy így most ez így megtörténik, és így teljesen lesokkolok, és inkább azért nem reagálok semmit, vagy inkább így megszeppenek, és nem tudok vele mit kezdeni. Tehát, hogy így bekapcsol egy ilyen most így mi történik, most így miért, és így egyszerűen inkább csak úgy teszek, mintha így nem történt volna semmi, és ez valószínű, hogy nem jó, mert tényleg ki kellene állnom magamért annyira, hogy én azt mondjam, hogy rohadjál meg, akkor sem fogsz ezzel elmenni, és meg fogod magyarázni, hogy így mi a francot képzeltél, de ehhez azért kell lélekjelenlét és önbizalom is, hogy az ember ezt így meg tudja tenni, és én el tudom képzelni, hogy egyébként, hogyha így nem reagált semmit a hölgy, akkor lehet, hogy csak így olyan szinten kellemetlenül érezte magát, hogy így nem igazán tudott mit reagálni. Élőben kapcsolják, tehát általában ezeket a dolgokat élőben közvetítik. És ott megáll mellett a csávó és nézi, ez már alapvetően egy problémás dolog, viszont ki szeretném emelni azt is, hogy a híradóban, tehát ahol felveszik, férfi, aki szólt neki, hogy akkor most kapcsoljuk XY, én nagyon örülök annak, hogy nem folytatták tovább ezt a híradást, hanem megállította a dolgot, és megkérdezte a hölgyet, hogy jól vagy-e, mi történt. Tényleg jól láttam, hogy megfogta a fenekedet, és látszott a csaj arcán, hogy teljesen ki van borulva, legszívesebben sírna egyet, hogy mi a fasz, most ez tényleg megtörtént, és tényleg ennyi ember előtt, és tényleg élő adásban, és profinak kell maradnom, nem reagálhatok erre, mert akkor még lehet, hogy én veszítem el a munkámat, és én nagyon örülök, hogy tényleg a férfi híradós az megállította. És megkérdezte, hogy rendben van-e, mert általában erre nem nagyon van példa, és tényleg ezért respekt. És ugye ott állt a csávó, megkérdezték tőle, hogy ott áll-e még, azt mondták, igen, jó, akkor fordítsatok már a kamerát, és kérdezzétek meg, hogy ez most így miért, meg hogy. Tehát, hogy szembesítették a férfi. Yes! Ezt így imádom. Nem mondom, hogy ezt így meg lehet oldani a világban, mert mindig lesznek ilyen emberek sajnos, tehát hogy ezt így szerintem 100%-osan kiírtani nem lehet. De ott kezdődik az, hogy lépéseket teszünk az ügyben, hogy egyrészt akár nőként, hogyha nem ijedsz meg annyira, akkor te kiállsz magadért, vagy hogyha látod, hogy szerencsétlen, mennyire ki van, és nem tud mit kezdeni a helyzettel, akkor ha nő vagy ha férfi, akkor is odalépsz, és akkor közbelépsz, és valamit csinálsz, mert az, hogyha félrenézel, az igazából ilyen cserbenhagyás. Tehát, hogy így, hogy szegény, akkor így teljesen egyedül fogja magát érezni, és még rosszabbul. Úgyhogy ezt így nagyon adom, hogy muszáj közbelépni, hogyha úgy látod, hogy nem tudja. Vagy hogyha még meg is tudja, akkor is jó, hogyha ott állsz mellette, és nem tudom,
bíztatod, vagy nem tudom. Tehát, hogy ilyen kiszolgáltatott szituációban aztán, szörnyűséges. Teljes vita tetteivel, amire szintén viszonylag kevés példa van. Így van. És majd mikor a csávó tizet, hogy jaj, hát ez nem volt semmi, meg így, meg így, meg úgy, meg úgy, még odahajolt a csajhoz a végén, és még így megsimította a haját. Jézus Mária. Fúj! Az. Fúj! Fúj! Most mondhatjátok azt, hogy jó, de hát a haja semmi, gyerekek. Mennyibe telik ebből az, hogy megfogom, azt megtépem? Semennyibe. Meg igazából nem is csak az erőszakról beszélve, tehát hogy nem az, hogy most így megtépheti, vagy ilyesmi. Azt is alapnak kell venni, hogy másnak a személyes terében nem lépünk bele. Én olyan szinten ki vagyok attól az utcán, de komolyan, ettől így rosszul vagyok. Kortól, nemtől függetlenül ez mindenféle embertípussal már megtörtént velem szerintem, hogy állok az úton, itt van mellettem még 8 millió méter hely, és jön az ember, és bemegy az aurámba, és úgy megy tovább. Erre mi szükség van? Mi szükség van arra, hogy te ki tudnál szépen kerülni? Nem azt mondjam, hogy menj át az utca túloldalára, és akkor kerülj egy, mit tudom én mennyit, hogy kerülje ki engem, de amikor ott állok az egyetem előtt, várom a szaktársaimat, meg nem tudom, és akkor ott van az ember, és egy lánycsapat, és így nekem kell odébb lépni, hogy ne burítson fel, miközben ott az összes járda a világon, akkor így elgondolkozok, hogy miért kell egymás személyes terébe belemenni? Csak így. Arról nem beszélve, hogy amikor felnőtt férfi emberek csinálják ugyanezt. Amikor úgy kérdeznek tőled valamit, hogy így belehajolnak az arcodba, és leköbdösnek közben. Meg tényleg, amikor így semmi szükség hozzá, hogy ők is úgy tudnak kikerülni, hogy szinte a vállathoz hozzáérnek. És így nem tudsz mit mondani, ez is egy olyan szituáció, amivel nem lehet mit kezdeni, mert nem mondhatod azt, hogy ne sétálj mellettem, mert úgy nem csinál semmit, tehát nem bizonyítható, hogy ő most bármit ki akart hozni a szituációból, de írtózatosan unconfi. Tehát, hogy itt most nem csak arról van szó, hogy mit tudom én bántam, tehát, hogy fizikailag mondjuk így megsérülhet, hanem, hogy normalizáljuk már azt, hogy egymásnak a személyes kis aurára ijába terébe nem lépünk be, mert én írtó kellemetlenül érzem magam. És emlékszem, még középsuliba is volt egy csomószor olyan, hogy random emberek így felhatalmazva érezték magukat arra, hogy amiért nekem göndörhajam van, azt csak úgy kérdés nélkül megfogdozzák. Azzal így annyira nem volt probléma, amikor valaki így megkérdezte, idegen lány esetleg, hogy tetszett neki, még úgy nem tudom, hogy jól is esett, hogy valakinek tetszik a hajam, de amikor csak így sétálok a folyosón, és érzem, hogy valaki beletúr a hajamba. Bro, what the fuck? Tehát, hogy nem már. Ez akkor sem volt menő, ez sosem menő. Tehát, hogy így hagyjuk már egymást és a kis space-ünket egyedül, vagy hogy így értitek, hogy így ezt most miért kell. Szóval igen, nagyon gáz. Amikor a Decathlonban dolgoztam, akkor velem is történt egy ilyesmi, egy nőnek nem tetszett az, hogy nincs igaza. És ő is már kapott a hajam felé, amiből csak simítás lett, hogy gratulálok, de történhetett volna. Ez is amúgy. Tehát, hogy tessék? Nem tetszik valami a vevőnek. És ez a megoldás, hogy hozzáér. Tehát, hogy már csak így mitől érzed magad feljogosítva arra, hogy te így akár így hozzáérjél. Még ha csak így, ha nem is méregből vagy rossz indulatból teszed, de hogyha a másik nem ad rá engedélyt, mert mondjuk lehet, hogy fogalmat se lehet róla, hogy ő milyen ember, lehet, hogy ő teljesen mondjuk ilyen régi traumái miatt egyszerűen rosszul lesz az érintéstől. Fogalmat sincs, hogy neki milyen múltja van, milyen lelki állapota van éppen. Lehet, hogy te ezzel ilyen nagyon durva sebeket szakítasz föl benne, már csak egy ilyen akár kedvesnek szánt érintéssel, de hogy az, hogy vevőként neked valami nem tetszik, és nem tudom feldolgozni, hogy ezt így hogyan lehet. Fú, basz! Amúgy ez esküszöm egy ilyen terápia nekem, hogy így tudok récselni veletek, meg Mónival, tehát, hogy így úristen, hát ez írtó kellemetlen. Ugye lement ez a dolog, élő adás, minden tisztán látszódott, függetlenül attól, hogy én ezt külföldi hírportálon néztem, TikTokon néztem, Facebookon, magyar hírportál komment szekciójában, én annyira elszomorodtam a kommenteken, mert hogy az első dolog, amit mondtak, az az, hogy nem is fogta meg a fenekét, a derekát simította végig. Most... És az mitől jobb? Az mitől jobb? Hozzád ér.
idegen ember. Tök mindegy, hogy hol. Nem. Ilyet nem csinálunk. Erről is már azt hiszem csináltam egy videót, vagy lehet, hogy csak rage-eltem a barátaimnak, már nem tudom. De hogy arról nem is beszélve, hogy nyáron én azért nem hordok most már szoknyát egyáltalán, kivéve ha ilyen hosszú szoknya, mert hogy így Pesten, tehát hogy Pesten is gondolom ott van a legtöbb, de hogy így vidéken is mindenhol hallani olyanokat, hogy ment fel a csajszín a mozgó lépcsőn, és hogy instant így benyúlta a szoknyájával egy vadidegen ember. Tehát, hogy ilyet én úgy érzem, hogy nem szeretnék, és emiatt én nem érzem úgy, hogy fölvennék olyan ruhákat, amiket amúgy nagyon szívesen fölvennék. Tehát, hogy így nagyon le vagyunk, vagy hogy szerintem lekorlátoznak minket ezek az élmények. Azért is, mert már történtek velünk, azért is, mert nagyon sok ilyet hallani. És az, hogy így nem veszel fel olyan ruhát, amilyet szeretnél félelemből, szerintem extra elszomorító. Tehát, hogy így nem tudod úgy igazán kifejezni magad azért, mert félsz. Mert félsz. Érted? Tök mindegy, hogy hol ér hozzád. Hozzád ér egy olyan ember, akit nem ismersz, akit nem szeretnél, átlépi a te határaidat. És így gondolkodik valamiről, ami élő egyenes adásban, felvétellel, mindennel együtt ott megtörtént. Hogy ez nem történt meg. Amit a nő mond, amiről felvétel van, amiről bizonyíték van, az nem úgy volt, ahogy ő állítja. Ez meg tényleg ez a tipikus áldozathibáztatás. A legkönnyebb azt mondani egy állításra, hogy nem történt meg, bizonyítsd be. És ez ilyen elképesztő, elkeserítő annak, akivel megtörtént, hogy így meghazudtolják azt, amit mond. Főleg tényleg így, hogy van róla felvétel. Van róla felvétel. Sose felejtem el, amikor mentem, még koleszos voltam, mentem egyetemre, és a fucking villamoson alányultak a szoknyámnak. Na, ráemlékeztem. Nem jutott egyből eszembe, de szerintem erre a sztorira emlékeztem. Nem volt ott senki, aki felvegye videóra. Nem tudtál vele mit csinálni. Nem tudsz mit csinálni a helyzettel, érted? Csak el kell fogadni. És nem tudsz más csinálni, mint így elfogadod, és próbálsz kikerülni a szituációból, és ez az ember soha nem fogja megtudni vele, hogy mit csinált veled, és hogy benned milyen dolgokat hagyott. Ő meg így úgy fogja felfogni, hogy jaj, de jó, most így megfogtam egy random csaj segít, jó, de jó. Mert ha csak a derekát fogja meg, az mivel jó? Amúgy nem fogdossuk egymásnak a derekát. Nőként az is egy teljesen sajnos átlagos dolog, és én például rohadtul nem szeretem, hogyha egy zsúfolt helyen elmennek mellettem, akkor tudod, ez a... így megfogják így a derekamat, azt úgy mennek el mellettem. Úristen, hát attól rosszul vagyok, de komolyan. Hál' Isten nem esett meg velem gyakran. De így... Meg én attól is rosszul vagyok. Vagy hát én nem tudom, az a baj nálam, mert ez egy kicsit szerintem egészségtelen dolog, ez a bizalmatlanság mások felé. De én már attól is rosszul vagyok, hogyha vadidegen emberek hozzám szólnak az utcán. Mert hogy így... Ne. Tehát, hogy így azon az állásponton vagyok, hogy nekem megvannak is baráti társaságom, én nem akarok random emberekkel így ismerkedni. Majd én megtalálom azokat az embereket, akikkel én ismerkedni szeretnék. Párkapcsolatban vagyok, nem keresek úgy párt, tehát, hogy így nincs szükségem arra, hogy oda gyere hozzám. Volt már ugye olyan, hogy interjúztatni szerettek volna, és így nem. Tehát, hogy ami véleményem van, és én fölvállalom, azt én az interneten el fogom mondani, mint ahogy most itt is. De egyébként, tehát hogy ezt már szeretném azért kihangsúlyozni, hogy olyan volt egyébként, hogy így felismertek, esetleg így TikTokról, hát már jó régen volt, amikor Pesten voltam, de hogy nyilván nem arról van szó, hogy azzal lenne a bajom, semmi ilyesmi, hanem az ilyen teljesen indokolatlan dolgokkal. Mert amúgy nagyon szívesen beszélgetek, és nagyon szívesen, hogyha bárki úgy, nem tudom, szereti a véleményem, vagy a videóimat, vagy bármi, akkor nyilván ez teljesen más szituáció. Igen, nehéz ezt így meghatározni, mert nyilván vannak olyan szituk, amik így teljesen random hozzám szólt valaki, és aztán jó lett a vége, csak így ezt nehéz meghatározni, hogy mi az a határ, ami mondjuk már így kellemetlen. De szerintem az így látszik az emberen, hogyha nyitott, hogyha nincs befeszülve, vagy hát értitek. Ezt is szerintem így emberileg fel kell mérni a másikkal, ezzel nem lehet más csinálni. Ne ilyen, nézzük tovább. Az pedig az volt, hogy mit van ezen kiakadva, a szórakozó helyeken is oda mennek a nőkhöz, megfogják a feneküket, most akkor azokat is föl kell mind jelenteni? És relativizálunk valamit? Szerinted az rendben van, hogy egy szórakozó helyen odamész lányok alá nyúlkálni, meg megfogdosni a següket? Így van, tehát, hogy attól mert egy buli, és van alkohol, meg egyéb dolgok.
ez nem jogosít fel senkit. Nyilván van az a szituáció, amikor így két ember föl szeretné szedni egymást, és látod a lányon, hogy ő ebbe így benne lenne. Tehát, hogy nem azt mondom, hogy egymáshoz sem lehet érni. És én azt mondom egyébként, hogy tánc közben, mit tudom én, odamész valakihez, nem tudom, megfogod a derekát. Onnantól kezdve, hogy ő valamilyen módon neked kifejezi, hogy neki ez nem, leveszi a kezét hirtelen, elhúzódik, megfordul, néz rád, hogy mi van, az azt jelenti, hogy nem nyitott a dologra, tehát hogy ő nem szeretne tőled semmit. Azt mondom, hogy aki elmegy egy ilyen bulis helyre, az szerintem fel van készülve arra, hogy lehet ilyen, hogy mit tudom én, így hozzáérnek az emberek. Tehát aki elmegy bulizni, az akkor olyan fajta. Én nem szoktam elmenni, így nincs ezzel a problémám. Nem szeretem hozzá, mert nem megyek el bulizni random. Koncerten is, most is például megyünk majd a barátommal, és vele megyek el, vagy barátnőimmel, és úgy vagyunk, hogy így nem úgy vagyunk ott, tehát hogy ott nyilván ott így megfogom barátom kezét, akkor látni, hogy hozzám, így nem lehet idejönni úgy random másik csávoknak. Ha te mondjuk is srácként így bepróbálkozol, és látod, hogy a lánynak ez így nem, akkor ott kell hagyni. Akkor nem próbálkozol tovább, akkor biztos lesz olyan, aki nyitott rá. Buli helyen ezt nem lehet elkerülni, hogy így egymáshoz érjenek az emberek, de amint kifejezi a másik, hogy ne haragudj, én erre nem vagyok nyitott, azt nagyon tiszteletbe kell tartani, és akkor békén kell hagyni. Még illuminált állapotban is nem szabad odáig eljutni, illuminált állapotba, hogyha te tudod magadról, hogy mindenkinél megvan az a pont, amikor átesik egy ilyen határon. Nem szabad annyit inni, hogy te ne tudjál magadról. Ez az első számú szabály, meg vannak nyilván ezek az alapszabályok, hogy te nyitod ki az üdítőt, hogy ne tegyenek bele semmit, nem hagyod egyedül a poharadat, meg ilyenek. Szóval, hogy nem szabad odaig eljutni, hogy arra fogjad, hogy ja, hát én ittam, és akkor így, hát így most ez megtörtént, és akkor ennyi van. Mert nem. Ez nem így működik. Persze, igen, az ember ezért szeretne elmenni néha kikapcsolódni. Ja, igen, nyilván van az az ember, akit az se érdekel, igen. De legalább akkor nyilván, hogyha így baráttal vagy megyünk, párral megyünk, akkor azért az ember nagyobb biztonságban érzi magát, és akkor a férfiunk csak így tud nézni, hogy dude, sipírc, vagy valami, úgyhogy igen. De ja, sajnos vannak azok az emberek, akik még ez sem, nem érdekli ez sem. Ez a sok kommentelő, akár magyar, akár külföldi, teljesen mindegy, akik azt mondják, hogy jaj, de ez szórakozó helyen is van, meg amussa fenekét, meg ez nem így történt, ezek mind csinálják ezt. Mind egy. Ez a legborzasztóbb egyébként, így ebből belegondolni, hogy az ember szerintem az ilyenen akkor sértődik meg, és akkor akad ki, hogyha bűntudata van esetleg valamiért. Szóval, hogy lehet, hogy igen, ebben van valami, hogy aki ezen így fönnakad, vagy a férfinak a védelmére kell, vagy a nőt betámadja ezzel, és áldozathibáztatásba kezd, akkor lehet, hogy mit tudom én, tini korában, vagy valamikor ő is csinált valami hasonlót, és most felszólalt a kis bűntudat, hogy fú, ez rossz. De hogy is rossz, mert tehát igazából ez nem is az, meg nők túlreagálják az egészet, vagy csak szar ember vagy, amiért ilyeneket csinálsz. Viszont akkor ugorjunk hát a másik dologra. A spanyol női futballválogatott, és nagyon szomorú, hogy nyertek a spanyolok, de az internet nem ettől volt hangos, hogy nyert a spanyol női futballválogatott, hanem attól, hogy az edző lesmárolta a Jenny Hermosot, aki azt hiszem az egyik ilyen főjátékos, nem tudom, de hogy az ő nevét úgy ismerhetik az emberek. Méghozzá nem is akárhogy. Nyertek, mindenki örül, mindenki boldogság, ugye odamész az edzőhöz, jaj, de jó, örülünk, megfogta a fejét, oszt lesmárolta. Kamerák előtt, ezt nem tudom, hogy több millióan nézték, de biztos, hogy kurva sokan nézték, több szögből is, lassítva is meg lehet nézni azt a felvételt, kurva közelről is meg lehet nézni azt a felvételt, tehát hogy az ott fel van véve. És rövid időn belül az egésznek az lett a vége, hogy még a Jennyt szeretnék feljelenteni. Micsoda? Mégis mi a fasz hazudozik, ez nem szexuális zaklatás. De ez most így nem? Ez komolyan már egy ilyen Black Mirror epizód. Hogy ebből is áldozathibáztatás van. A helyzet a következő. Ez a dolog megtörtént, ez a csók, és ott helyben a csaj nem akadt ki. Jenny a lehető legnagyobb profizmussal kezelte a helyzetet abban az adott pillanatban. Ennél
higgadtabban, nyugodtabban, profibban és összeszedettebben szerintem a világon nincs még egy ember, aki ezt így csinálta volna, úgy, hogy tudja, hogy élő egyenes adásban megy a dolog. A probléma az, hogy az embereknek van egy képe egy szexuálisan bántalmazott áldozatról, ami valahogy úgy néz ki, hogy sír, reszket, zokog, ott ül egy sarokban, nem lehet hozzászólni, idegösszeomlása van, teljesen ki van borulva, trauma, stb. És a Jenny az nem így nézett ki. Ezt úgy hívják, hogy sok. Ezt úgy hívják, hogy sok. Egyrészt. Vagy van valakinek olyan önuralma, hogy hirtelen tényleg így teljesen profin próbálja kezelni a helyzetet, mert úristen, ilyenkor az ember olyan mennyiségű szégyent él át, össze van zavarodva, azt tudja, merre nézen, zavarba van, mit csináljon, belementek a saját kis terébe, nem is akár hogy, tehát, hogy ez most nem csak egy ilyen fenék megfogás, ez most egyáltalán nem de az sem oké, de hogy ez egy konkrét csók. Nyilván most akkor ő nem úgy reagált, akkor biztosan úgy voltak vele, hogy ja, hát akkor ő beleegyezett. Vagy pedig csak olyan szinten le volt sokkolódva, hogy egyszerűen nem tudott mit kezdeni a szituációval. Lehet, hogy erről van szó. Yes. Nem fog minden áldozat ugyanúgy kinézni. Nem fog mindenki ugyanúgy reagálni ugyanarra az egy dologra. Az első közleményt, amit kitett a Jenny, arról, hogy ez nem volt zaklatás, azt nem ő tette ki. Amikor egy válogatottnak a tagja vagy, akkor általában a közösségi médiák, meg az ilyen jellegű dolgokat, amiket kérünk, nem jut eszembe a szó, tudjátok, mire gondolok, ezeket nem ők írják konkrétan, igen, hanem van egy stáb mögöttük. Persze, van egy ember erre. És gondolom most így nyilván az volt az embernek a célja ezzel, hogy elsimítsuk minél gyorsabban a dolgokat, de azért az is nagyon durva, hogy a csajnak a nevében ír egy posztot. Ez amúgy nem tudom, hogy jogilag ez így mennyire ütközik dolgokkal, de szerintem ez nem okés. Egy nagyon komoly nyomás érkezett felülről, mert ő is tudja, hogyha ezt egyrészt rosszul kezeli, akkor tehát ott helyben kiborul, pofán vágja az edzőt, akinek most nem is jut eszembe a neve, de nem is érdekel, ott dögölj meg. Pofán vágja az edzőt, hisztizik, ellöki, elkezd izélni, meg anyázni, akkor ő ugyanúgy veszít, tehát Jenny ugyanúgy veszít a nézőkkel, meg az emberek szimpátiájával szemben, mert akkor pedig mindenki azt izélte volna, hogy hisztis. Igen, tehát hogy ebben nincs jó megoldás. Nincs, mert látjátok, tehát, hogy most így nem borult ki, akkor most az a baj, mert hogy akkor igazából nem úgy néz ki, mint egy áldozat, szóval nem lehet vele mit kezdeni, de ha kiborul, azzal igazából a karrierjét ásta volna el. Meg így van, hogy az embereknek az empátiájából veszít. Szóval, hogy rengeteg olyan emberi szituáció van, ahol így nincs jó megoldás, mert így is úgy is két részre fog oszlani az emberek véleménye, és az egyikük biztos, hogy nem fog veled egyetérteni, vagy utálni fog. Csak hogy Jenny ennél az első közleménynél még egyedül volt. Nem tudta, hogy bárki fogja el majd az ő hátát. Bárki lesz, aki kiáll mellettem, hogyha nem, hát akkor az ő sportolói karrierje az körülbelül ennyi volt. Igen. Amiért küzd, amiért eddig edzett, ami eredményt elért, az mehet a kukába. Több játékos is, férfiak, nők vegyesen, a saját csapata kiállt mellette, és támogatták, és mondták neki, hogy nyugodtan elmondhatod az igazat, mert mi itt vagyunk mögötted, és ha téged kirúgnak, megyünk mi is veled együtt, akkor mert elmondani az igazat. És ugye az ilyenkor a probléma, hogy van két közlemény, amit elvileg a Jenny ír, és ugye a kettő megy egymás ellen. Viszont az tényleg nagyon fontos lenne mindenkinek megérteni ilyenkor, és most tök mindegy, hogy ez híres sportolóval történik, vagy magánszeméllyel, hogy amikor egyedül vagy a harcban, így van, az kurva nehéz. Viszont amikor tudod, hogy mások kiállnak melletted, mások veled együtt mennek, és támogatnak téged, akkor az egy kicsit könnyebb. És amikor Jenny már tisztában volt azzal, hogy mások is támogatják őt, akkor merte ezt a dolgot úgymond így nyilvánosakra hozni, és Hát ugye szerintem így valamelyest a MeToo-ban is ez volt annó, amikor ez az egész így elkezdődött, hogy felbátorodtak nyilván
a nők mindenhol, hogy akkor ők most így, hát elmondják, hogy velük mik történtek, viszont az is elkerülhetetlen, hogy lesznek emberek, akik az ilyen helyzetet viszont ki fogják használni. Tök mindegy. Mindig lesznek olyan emberek, akik meg csak így, mert ez most egy trend, és így hozzá akarok kapcsolódni, és akkor én is részt akarok venni, és akkor igen, ő is így belecsatlakozik, és lehet, hogy fake infózik, vagy nem tudom, így kitalál dolgokat, és ilyenkor meg nyilván előjön az emberekbe, hogy akkor így hazudoznak, hogy akkor most az egész mozgalom egy hülyeség, és mindenki hazudik, tehát, hogy így szélsőségesen nézik az egészet, csak fekete-fehérben nézik. Így van, és így megint nem mernek felszólalni, meg megint elkezdődik, hogy az amúgy ők meg hazudnak, és amúgy meg... Ez egy körforgás, igazából. Ezeknek az embereknek van veszíteni valója, és szerintem teljesen jogos az, hogy megvárja, míg támogatást kap, így van. És úgy mondja el a történetét, mint hogy egymaga csináljon valamit, mert tudjuk, hogy ebből nem lesz semmi. És az a legszomorúbb, hogy amikor az edzőt szembesítették ezzel a dologgal, hogy what the fuck? Erre valami reakció esetleg, hogy ez így mi a fasz? Hát ez nem történt meg. Nyilván. Hát persze. Úristen, Móni, nagyon átérzem. Nem is tudom, hogy van képe egyébként így ehhez. Tehát, hogy már azon a fényképen is megkérdőjelezhetetlen volt, hogy mi történik. Én el tudom képzelni, hogy nem gondolta ő ezt át. Ettől függetlenül ez nem volt jó, és az, hogy így letagadja úgy, hogy felvételek vannak róla, ez szerintem a legrosszabb, mert emberileg szerintem, hogyha már egy ilyen dolog megtörténik, és nyilván menteni akarod a menthetőt, akkor szerintem tagadni végképp felesleges, hogyha ilyen felvételek vannak róla. Lassított felvételbe vissza lehet nézni az egészet. Szerintem sokkal jobb emberileg, és nagyra becsülendőbb, hogyha bocsánatot kérsz azért, amit csináltál is, hogy átlépted a határokat. Az emberileg szerintem értékelhető, akár az áldozat szempontjából, akár csak emberileg az, hogy elismered, hogy igen, ezt így nem kellett volna. Tehát, hogy annál, hogy letagadod, annál szerintem minden jobb szinte. Vagy csak annyit, hogyha nem akarja ezt így beismerni. Akkor már szerintem csak az is egyébként jobb lett volna, hogyha először, mielőtt bármire reagál, megkeresi ezt a lányt, és tőle bocsánatot kér, elmondja, hogy ne haragudjon, és akkor utána esetleg, ha a lány nyitott rá, mert simán lehet, hogy nem bocsát meg neki, és azt mondja, hogy rohagy meg, én akkor is ezt most így nem, tehát nem. Simán lehet, hogy nem bocsát meg, de hogyha olyan a lány, és tényleg az edzője, és azért egy edző, meg a játékos között is nyilván van egy ilyen különleges kapcsolat, hogy ha olyan, akkor közösen tudnak adni egy ilyet, hogy igen, ez így megtörtént, megbocsátottam neki. Mit tudom én? Tehát, hogy bármi. Vagy csak annyit mond, hogy megbeszéltük, beszéltem vele. És nem az van, hogy basszus, letagadod, amit amúgy nem lehet. Ki vagyok teljesen. És egy csomó nyomorult gyökér meg tapsikol. Igen, láttuk, hogy ez nem így történt. Mi a fasz, vak vagy? Te másik csatornát nézd? Másik spanyol női válogatottat láttál nyerni? Vagy miről beszélsz, érted? Lenni. Majd, miután felelősségre lett vonva. Folytatódik. És ez a csodás csavar szerintem a történetben. És felelősségre lett vonva az edző, és azt hiszem eltiltást kapott, vagy valahogy így. Utána voltak olyan, azt hiszem ők is ilyen edzők, akik megszólaltak, hogy hát igen, amit az edző csinált, ez borzasztó, és ilyet nem szabadna csinálni. Miközben ugyanott ültek, és tapsikoltak neki, mikor tagadta az egészet. És mikor lebukott, és látták, hogy hát lehet, hogy akkor ez mégis olyan jó dolog, akkor igen, kiállunk a nők mellett, és feminizmus, és támogatjuk a női játékot, és ez ne forduljon elő. Ez a csorda szellem. Gyakorlatilag. Tehát, hogy így látom, hogy rosszra fordul a helyzet, akkor megyek a másik irányba. Mentem a menthetőt. Megkérdezhetném, hogy mi a fasz? Pontosan. Akkor, jaj, nem, én sose csinálnék ilyet. Nekem is van lányom. Ez mindig ilyen duma, hogy igen, nekem is van lányom, én soha nem engednék ilyet. Muszáj, hogy feleséged, testvéred, lányod legyen ahhoz, hogy ne bánjénj a nőkkel, amin? Az meg egy másik. Amúgy magattól nem megy. Igen, egyébként ez is egy érdekes dolog, hogy kifogások kellenek ahhoz, hogy ne csináljuk ilyet a másikkal. Az, hogy így az ilyen bántalmazóknak elmondjuk, hogy ha neked lenne rakodon, de ezt azért szokták, mert
Mert hogy hát, ha egy kis empátiát ébreszt bennük, hát, ha átgondolják, hogy fú, mert mit tudom én, először nem az agyukkal gondolkodtak, hogy úgy fogalmazzak, de az, hogy így erre vagy hogy így ezt mondani, ezzel védeni be magadat, ez így már nem, tehát hogy nem tudom, ez így már... Másik dolog, és ez már inkább a kommentelőkkel kapcsolatos, hogy... Amúgy ugye a kommentekre visszatérve, tehát, hogy a Facebook komment szekció így alapjáraton. Én nem gondoltam volna, hogy a TikToknál van rosszabb ilyen negatív bullying közösség, de hogy a Facebookos boomer közösség, tehát hogyha oda belemész, én nem használtam eddig a Facebookot annyira, de ugye van egy ilyen együttműködésem a Pamut Laborral, vagyis én náluk dolgozom, és azóta ugye Facebookra szokták felrakni ilyen hirdetéseket, és néha azért megnézem a kommenteket, most már nem fogom, tehát hogy most már biztos, hogy nem, és így ó, te jó ég, tehát, hogy olyan szinten toxikus Facebook boomer közösség a világon nincs. A magyar oldalról az egyik elsődleges komment típus az az volt, hogy biztos amúgy edzésen kívül reszelgeti a csajt, csak most elfeledkezett magáról. Miért vagy ilyen kurva geci undorító? Tehát, hogy miért? 2. Nem akarok kamu információt mondani, kiírom, hogyha nincs igazam, de én úgy tudom, hogy a Jenny amúgy leszbikus. Tehát, hogy őt az edző biztos nem fogja reszelgetni a háttér. Miért ez az emberben az első gondolat? Mármint, hogy akkor én biztos, hogy nagyon rosszul vagyok összerakva. Lehet mondani, hogy amúgy én túl naív is vagyok, tehát, hogy ebbe is van de bőven, tehát én tényleg naív ember vagyok. De hogy miért az jut először az emberek eszébe, valami ilyesmi történik, hogy van valami a háttérben, hogy amúgy a csaj biztos, hogy tényleg nem tudom, találkozgat vele. Miért nem arról van szó, hogy szerintem amúgy, nem tudom, nem láttam a felvételt, de szerintem látni, ha egy ember kellemetlenül érzi magát. Szerintem azt úgy észrevenni, még hogyha úgy próbálja is elviccelni, azért meg lehet ezt így állapítani. Miért nem az az első gondolatunk, hogy próbáljuk megérteni, hogy oké, most mi történt, és hogyha olyan az ember, akkor igenis felelősségre vonjuk. És hogyha a lány azt nyilatkozza, hogy ő neki ez kellemetlen volt, akkor igenis megértőnek kell lenni, és meg kell hallgatni, és igenis felelősségre kell vonni az embert. Miért ez az első gondolatod, hogy egy férfi a munkahelyén a munkatársát, mert akármennyire is Imádom egyébként, hogy kijön belőle ez a düh. Tehát, hogy így a hangsúlyozás. edző, az úgymond magasabb pozícióban van, mint a játékos. Az edző megteheti azt, hogy kirúgja a fucking játékos, de a játékos nem rúghatja ki az edzőt. És neki ez meg az élete, a karrierje. Tehát, hogy azt se felejtsük el, hogy ez nem csak valami kis hobbi neki, hogy így jaj, elfutballozok, eljárok a csajokkal így összejövünk meccsekre, hanem ez az ő élete, a pénzszerzési forrása, a bevétele. Ez egy olyan kötött szituáció, hogy a Móni is mondta, az volt az egyetlen megoldás, hogy így megpróbálja ezt most így hirtelen elsimítani, és utána reagálni. Csak, mint ahogy mondtam, nincs jó megoldás, mert úgyis lesz olyan ember, aki azt fogja mondani, nincs igazad, vagy pedig, hogy hazudsz és más van a háttérben, és hogy még amúgy te összejársz vele. És ez volt a másik számú top komment, hogy jaj, hát a spanyolok ilyenek. Milyenek? Hogy erőszakkal nőket smárolnak le a munkahelyükön? Vagy mi a fasz? Akkor nem megyek Spanyolországba, hogyha ilyenek a spanyolok. Ezt nem lehet kultúrára fogni? Jaj, hát az öröm hevében történt. Kedves fiúk, akik focit néznek, mert én nem nézek. Volt már olyan, hogy nyert a foci csapat, fiúk, tehát nyert a foci csapat nagy itt a világbajnokságot, egy Európa-bajnok, tényleg valami nagyot, valami nyert a foci csapat, és mondjuk az edző megfogta a srácok tökeit. Vagy ne is menjünk ilyen messzire. Volt olyan, hogy te otthon néztél a haverjaiddal valamit, hogy a haverodat örömödbe lesmároltad. Már néztétek a meccset is. És nem vagy meleg, tehát nem vonzódsz a férfiakhoz, még akár esetleg, ha homofób is, vagy mit tudom én, de lényeg, hogy egyáltalán nem vonzódsz a férfiakhoz, és
és így erőszakkal lesmárolod a másikat. Vagy hogyha veled történt már ilyen, hogy egy haveroddal néztétek a meccset, és csak így lesmárolt örömébe, akkor te hogy érezted magad? Te úgy voltál vele, hogy it's okay. Ez csak így, vagy kellemetlenül érezted magad, és nem tudtam mit kezdeni a helyzettel. És csak így vigyorogni tudtál, és így nem nagyon tudtam mit csinálni. Megtehette volna azt nagy örömében, hogy megöleli. Megöleli, arcon puszíja. Teljesen rendben van. Így van. Tényleg az volt az egyetlen lehetőség, hogy megfogom, azt pofán smárolom. De tényleg most ez is, hogy az öröm hevében. Ez is kb. Olyan, hogy, mint amikor, hogy alkoholhatás alatt voltam. Nem, ez nem kifogás. Nem iszol annyit, hogy ne tudjál magadról. Erről beszéltünk már előbb, mert egyszerűen nem, mert ez nem egy normális dolog, és nem kifogás semmire. Ha az alkohol nem kifogás erre, ami egy ilyen tudatmódosítószer, akkor az öröm az kifogásra. Ami egy érzelem. Nyilván ez is egy ilyen nagyon erőteljes adrenalin, nem tudom. De magadnál vagy, ember vagy, tudsz gondolkodni. Meg mit tudom én, meg is történik. Fölveszik a kamerák. Már veszett ügy, már mindenki látta. És akkor letagadod. Meg hogy az öröm hevébe. Tehát, hogy így azért na. Meg ez a másik, igen, hogy ő nem úgy gondolta, hogy Nixu is írott, hogy, vagy hogy ez semmiség. Emberként neked vannak határaid. Ez a határ mindenkinél egyedi. A tapasztalatai, személyisége, minden alapján. Neked van egy határod, és az, hogy neked ez nem lépi át a határt, bár mondjuk megnézném az edzőt, hogyha egy férfi akár, tehát hogy egy teljesen idegen valaki akár oda menne, aztán lesmárolta volna, hogy akkor ő ugyanígy gondolja, hogy ez semmiség. Na mindegy, de hogy attól függetlenül neked mondjuk ez belefér, tegyük föl, amit kétlek. Attól nem biztos, hogy a másiknak is belefér. A határaink mindenkinél más. Ha ezt te átléped, az rohadtul egy nem jó dolog, és egy nem fair dolog. Egymás határait tisztelni kell, ha ez ki van fejezve, akkor is. És alapjáraton is, ha valaki ezt közeledsz testileg, azt előtte így meg kell kérdezni, vagy mit tudom én, értitek, ez ilyen normális kereteken belül, látnod kell a másikon, hogy ő ebben benne van. Most ez egy olyan helyzet, ahol így se idő, se semmi nem volt a csajnak, hogy ő ellenkezzen reagáljon, bármit csináljon, hanem ez csak úgy megtörtént. És a srácok ebben miért maradnak ki? Hát, hogyha ez ilyen jó dolog, és ennyire semmi gond nincsen ezzel, akkor a srácok ebben miért maradnak ki? Persze, hát ez olyan fán. Olyan fán. Sorba állunk, azt összecsókoljuk egymást. Negyedik típusú komment, és ezen én lefordultam a székről amúgy. Csak azért ítélik el a csávót, mert ő férfiként egy nőt smárolt le, és nem pedig buzi. Mi van? Mi van? Mi van? Most ezzel nem tudok túllépni. Tehát, hogy azt mondják az emberek, hogy akkor nem lenne baj. Azt azok mondják, a homofób országnak az emberei, vagy gondolom, hogy ezek magyarok, nem tudom, ezt most nem mondta, de szerintem magyarok kommentjeikről beszélünk. Tehát, hogy egy olyan világban, ahol az embereket elítélik azért, mert szeretnek valakit, aki történetesen egy ugyanolyan nemű ember, és akiknél befóliázzák a könyveket, ahol szó van az LGBTQ közösségről, azt mondja, hogy csak azért szólták meg, mert hogy nem egy férfit. Tehát, hogy ennél nagyobb hülyeséget az egész videó alatt nem hallottam. De hát, ha én van lejjebb. Hát, ha. Mert jöttek azzal, hogy jaj, csak egy vicces komment. A vicces dolgokon általában nevetünk. Vicceljük el ezt a dolgot. Jaj, hát ez tök vicces. Amúgy meg igen, az a másik. Tehát, hogyha most meg így viccnek is szánta, és akkor jön az, hogy nem értitek a viccet. Miért viccelődünk más traumájával? Szerintem az annyira nem menő. Egyébként. Szerintem. Velem is egyébként így megtörtént, meg szerintem nagyon sok ember így van vele, hogy a mai társadalmunkban így az alapelv, hogy mindenkinek rosszabb. Tehát, hogy neked van valami bajod, jaj, de hát ez nem ismer, hát amúgy meg van, akik éheznek, meg van, akiket vernek otthon, meg nem tudom. És ettől az lesz, hogy az ember szépen így elkezdi alábecsülni a traumáját, vagy a sérelmeit, és meggyőzi magát arról, hogy igen, hát másnak rosszabb, hát én mit hisztizek, hát és akkor tudod, mi az, hogy nem dolgozza föl a kis érzéseit, nem dolgozza föl a kis traumáit, hanem mindig van rosszabb.
És én nálam is ez akkor jött elő, amikor meséltem a pszichológusomnak a kis dolgaimról, és mondtam, hogy jaj, de hát igazából nem is tudom, hogy ezen így miért vagyok még mindig fönnakadva, vagy ez nekem miért fej, és akkor ő csak így rám nézett, és megkérdezte, hogy miért mented fel a bántalmazóidat a bántalmazás alól? És egy kicsit úgy elhallgattam, hogy miért is? De tényleg, hogy így ez így miért? Szóval, hogy az, hogy kinevetjük másnak a traumáját, nem vesszük komolyan, viccet csinálunk belőle, ez már rég rossz. Ez már rég egy igazán helytelen dolog erkölcsileg. És amúgy meg ez alapból is egy hülyeség, amit írt, tehát, hogy így ez nem vicc, ez egy baromság. Az 5. típusú komment pedig, hogy jaj, milyen vók ez a világ, kiakadni a semmire, a csajnak semmi baja nem lett, nem tudják, miért kell ezen izélni. Hát igen, ez a lealacsonyítás és ilyen semmiség. Semmiség. Bezzeg régen minden jobb volt. Uh-huh. Csak akkor számít valami szexuális zaklatásnak, hogyha a zaklatott fél kórházba kerül, meghal, mit tudom én, olyan maradandó sérülés, hogy károsodást szenved, amin nem lehet javítani, tehát csak akkor lesz valaki áldozat? Én értem, hogy ez sokak szemében, jaj, hát ez csak egy csuk. Nem tudom, te örülnél neki, hogyha, mit tudom én, ott mászkálnál a barátnőd, és oda menne a pasim, és így izomból lesmárolna a csajodat. Most mit vagy kiakadva? Hát ez csak egy csók. Én ilyen spanyolos vagyok. Én így köszönök. De most tényleg egyébként ez így megtörtént. De hogyha így ezt így berakod egy ilyen szituációba, akkor nem írtó nevetséges az egész? Az, ahogyan így fel akarja magát menteni. Nem írtó nevetséges az egész szituáció. Meg letagadja. Ott van melletted mondjuk 5 ember, akik így az utcán megálltak és így megnézték. Még esetleg valamelyikük éppen live-ozott is. És a live-ba is látszott, hogy mi történt. Hát én nem csináltam semmit. Írtó nevetséges. Az egész. Dolog, hogy te nekem idegen vagy, azt sem tudom ki a fasz vagy, de most úgy döntöttem, szép a barátnőd, és smárolja le a pasin. Ugye milyen kurva hülyén hangzik? De ezt relativizáljuk. Persze. Erre mondjuk azt, hogy egy semmi. Semmi egészen addig, amíg nem veled, vagy valaki olyannal történik meg, amit szeretsz, mert akkor az már csúnya, gonosz, rossz dolog. De így kívülről ez nem tűnik soknak. Talán az kellett volna, hogy valaki megverje a Jennyt? Akkor az már valid szexuális zaklatás? Vagy csak hallottam valamit, de talán semmi. Vagy akkor is találunk kibúvókat. Akkor is keresünk kifogást a zaklatóval szemben, mert nehogy már egyszer a üdös kurva életben a zaklatót bántsuk, és ne az áldozatot. Amikor fucking felvétel van róla. Minőségi felvétel, nem pedig ilyen fekete-fehér, hangyás, szarrégi. És ilyenkor tényleg mindig abba gondolok bele, hogy amikor ezeket a felvételeket, kommentárokat, cikkeket, kommenteket azok az emberek olvassák, akik átestek hasonlón, csak nincsen róla fel, tehát nem tudják bizonyítani, tehát csak a szavuk van, egy az egy ellen, azok milyen kurva szarul érezhetik magukat. Hogy nekik mi esélyük van az igazságszolgáltatásra, hogyha azoknak sincsen, akik ezt élő adásba szenvedik el, hogy a Jenny-nek a nevét, azt kvázi földbe taposták, végighurcolták. Az egy dolog, hogy ennek lett egy pozitív kimenetele, de ettől függetlenül a Jennyre és a csapatra nem az elért eredmények alapján fognak emlékezni, hanem sajnos egy ilyen eset miatt. Így van, és tényleg ez amúgy egyszerűen teljesen ellehetetleníti azokat az áldozatokat. Most gondold el, van egy csajszika, szegény életem, drága szívem, akivel megtörtént egy ilyen dolog. Mondjuk, megnyílt róla a közeli ismerősének, ami már alapjáraton egy írtó nehéz dolog. De megnyílt neki. Esetleg rávette ez a kedves ismerőse, barátnője, hogy figyelj, lehet, hogy valamit ezzel kellene kezdeni. Lehet, hogy el kéne menni a rendőrségre feljelenteni, mert ez az ember még ott van kinn, és ezt másokkal is meg fogja csinálni. És akkor éppen összegyűjtötte a kis összes erejét, lelki erejét, hogy ezt így meglépje és feljelentse. És mit tudom én, este még leül egyet YouTube-ozni, mit tudom én, és meglátja az ilyen híreket. És ott lett volna már a küszöbén annak, hogy lépjen valamit, és megtegye azt a dolgot, amit egy normális világban meg kellene tenni, hogy igenis
feljelenti azt az embert, és lecsukják, és így nők közelében nem mehetne egy ideig, vagy soha többet. És lehet, hogy úgy beijed az ilyentől, hogy visszalépés, pedig már ilyen közel volt hozzá, hogy megtegye, és kicsit így feloldódhasson, mert igenis ez egy ilyen feloldódás. És simán elveszi a bátorságát egy ilyen videó, mert hogy tényleg, hogyha felvételek vannak, én nekem meg csak a szavamban, akkor mit lehet kezdeni? De tényleg. És nekik innestől nem, hogy 2-szer olyan keményen kell dolgozni, 4-szer olyan keményen kell dolgozniuk, hogy bebizonyítsák, hogy ők nem csak az a csapat, amit szex és bántalmazásért élő adásban, hanem hogy ők amúgy itt tudnak focizni is, és nem csak erről kéne megemlékeznünk. Tudom, hogy sokat foglalkozok ezzel a témával. Ez nem feltétlen azért van, mert engem is ért, mit tudom én, atrocitás, meg a nők 90% ezt el tudja magáról sajnos mondani. Sajnos. Hogy értén atrocitás, egyszerűen az fáj nekem, hogy egyrészt az igazságszolgáltatás nem tud ezzel mit kezdeni, tehát nem kap az ember segítséget, másrészt pedig, hogy a köz az még mindig magát a támadót védi, és próbál kifogásokat keresni, hogy de hát valójában mi történhetett. Az a baj, hogy igen, hogy erről aztán így örökké lehetne beszélni, hogy ez miért rossz. Mert mindig lesznek ilyen emberek, és sajnos egy olyan világban vagyunk, ahol kevesebb szerintem a józanész a világban, mint az ilyen emberek, akik ezeket megcsinálják. És ettől függetlenül szerintem nagyon fontos az, hogy mindig legyenek olyan emberek, akik ezek ellen kiállnak, és akik ezekről beszélnek, és akik megvédik egymást, mert ha csak egy ember is utána tud cselekedni, és eléggé felvértezi magát ahhoz, hogy tegyen ezek ellen a dolgok ellen, vagy elég bátorságot gyűjt, hogy ott helyben megpofozza azt az embert, hogy mit tudom én, bármi ilyesmi, már az is nyereség. Az a baj, hogy ezt megváltoztatni nem fogjuk. Mindig lesz egy ilyen female rage mindenkiben, aki hasonlókat átélt, és meghallja ezeket a dolgokat. Megszüntetni nem fogjuk tudni, erősödni tudunk, oda tudjunk figyelni egymásra, hogyha ilyen történik, akkor mint külső szemlélő is, vagy ha veled történik, hogy megerősödjél, és meg tud védeni magad, vagy ki tud állni a másik mellett, mert az is írtó ijesztő szituáció, amikor melletted történik, és egyszerűen nem mozdul a lábad, nem tudsz oda menni és segíteni, tehát nyilván ezért meg kell erősödni. És ezért vagyunk, és ezért kell egy ilyen nagyon jó kis közösségnek lennie, akiknek mondhatják azt, hogy minek dumálsz, hiszen úgyse fog változni semmi, de igen, az fog változni, hogy lesz egy közösség, aki oda fog lépni az ember mellé, hogyha ilyet lát, és ilyen történik. Ezt tudjuk ezzel elérni, és ezért fontos erről beszélni. Meg rohadt jó ez, és kirézselni magadat egyébként, nem utolsó sorban. Értitek? Ez a legszomorúbb része dolog, hogy ez nem fog változni, mert egyszerűen az embereknek kell változnia. Nemzetközi szinten, mert nem tudsz csak egy-egy országra mutogatni, azon kívül, hogy vannak országok, ahol súlyosabb a dolog, van, ahol kevésbé súlyosabb, de hogy alapvetően az ember felfogásának kell változnia, hogy a nő nem tárgy, a nőt nem fogdoshatjuk bárhol, bármikor akarata ellenére, a nőt nem kényszeríthetjük semmire, és alapvetően, mint egy emberi lény, tisztelni kellene. De jó volt, amikor bárkit megfogdoshattam, meg megerőszakolhattam, meg lesmárolhattam, meg... Igen, nem az van, hogy régen jobb volt. Régen nem mertek szólni. Régen is volt. Régen is volt. Úristen. Nagyon is volt. Csak változik a világ, és jó irányba változik, szerintem. Nem minden szempontból. De ilyen szempontból szerintem jó irányba változik, hogy igenis kinyitjuk a szemünket, és szólunk. És mi vagyunk az a generáció, aki nem fog hallgatni. És amit lehet, hogy még akár a szüleink generációja, vagy nem is tudom, ezt így hogy mondjam, lehet, hogy ők azt mondják, hogy hisztisek vagyunk, hogy túlérzelgősek vagyunk, hogy mindenki már pánikbenek, mindenki szorong. De az van, hogy mindenki szorong. Csak az előző generációk még egyáltalán nem így fogták fel a dolgokat, és mi dolgozunk magunkon, és minden generáció hoz új dolgokat, és mi szerintem ezt hozzuk. A belső tudatosságot, a lelki tudatosságot, a gyógyulást, és az egymásért való kiállást, és az ilyen ügyek. Tehát, hogy annyi erőt érzek egyébként a mi generációnkkal azzal kapcsolatban, hogy kiállunk egymásért, kiállunk a dolgokért, teszünk dolgokért, és bárki mondhat bármit, az én generációra, vagy a mi generációnkra, én nem is tudom, melyikbe tartozom, de hogy bárki mondhat bármit, de ez
a legnagyobb előnyünk, és mi ezt az újítást hozzuk a világba. Hát itt már csak elköszönés lesz, és így is már nagyon sokáig húztam ezt a live-ot, de mindenképpen meg akartam csinálni egy videót, mert annyira jó a téma, és annyira jó volt. Úgyhogy nagyon köszönöm, Nix, hogy itt voltál velem, te voltál a beszélgető társam egész végig, és nagyon jól esett, hogy itt közben írtál dolgokat, úgyhogy 1000 puszi, hogy itt voltál velem végig. Monit kövesse be, aki most így itt van. Nixon kívül nem tudom, hogy van itt bárki is, de szuper videói vannak, és nézzétek végig, és nagyon szépen köszönöm azoknak, akik egyébként közben bejöttek, vagy akik itt vannak. Köszönöm. Én most szerintem itt befejezem a live-ot, mindenkinek további szép estét kívánok, puszilak mindenkit, vigyázzatok magatokra. Sziasztok!